Györke Zoltán. Hol volt, hol nem volt haza. A föld ugyanúgy melengeti talpan, mint gyerekkoromban az utcai por. A szél is olyan bizalmasan, halkan suttog fülembe, mint valamikor. Ismerős a templom harangzúgása, és az idő vágta árkok az arcokon. A kapuban, mintha nagyapám állna, itt mindenki heted íziglen rokon. A jövök haza, és maradni nehéz. Keresem, s nincs a kút, befalaszták. Akát se sémogat, mint anyai kéz, kimeneteltek a kertből a fák. A kiirtott erdő, mint a szavanna. Finom levélmembránon átzúva sűrű mélyen nem küld válasz szavamra. Csend. Mint mintha minden madár aludna. Távol, sashajú zombékok, vakontúrások, a tarlevegő pattanásai közt táncol a kerék. Jó felé járok, és a folyó, az aláharabdált partról kivégzett fák dőlnek a sodrásba. A pásztorkunyhon szegrezált ajtó, szünetel a pulik csaholása. Behajló gajjak cimbalom ütői pattognak a feszült hullámokon, és a két part közt, mintha valamely ősi dallam lengne, elkísér az úton. Hol ősök lelke bolyong a tájon, lépnék, s csontjukba botlik lábam. Itt tástad földbe magad, hogy fájjon, apám. E hol volt, hol nem volt hazában.